Most egy nagyon vadregényes és egyben kiszámíthatatlan vízterületen, a Solti-Kisdunán fogok horgászni. Horgásztam már itt, sejtem, hogy mit kell csinálni annak érdekében, hogy halat is fogjak, de finoman szólva sem egyszerű a pálya. Hogy miért? Hát hamarosan kiderül. Nagyon korán keltem, és korán indultam, azért, hogy mielőbb ideérhessek. Igyekeznem kellett, mert tudom jól, kitapasztaltam már számos egyéb vízterületen is azt, hogy ebben az átmeneti időszakban, ugyanis tavasz vége van, a halak jól meghatározhatóan a kora reggeli, a késő délutáni és jó esetben az éjszakai órákban a legaktívabbak. Ennek egyszerűen az az oka, hogy napközben nagyon komoly hőmérséklet különbség alakul ki a felszíni, a középső és a mederfenék közötti hőrétegekben. Még egyértelműbben napközben a halak, főleg egy olyan vízterületen, mint itt is, ahol akár 5-6 méter is lehet a vízmélység, emelkedik a középső vagy a felső vízrétegbe, és nagyon-nagyon nehéz őket kapásra bírni. Nyilván speciális technikákkal, módszerekkel talán meg lehetne őket fogni, de ebben is vagyok biztos, mert főleg a nagy természetes vizeken a halaknak olyan napi rutinjuk van, amelyből nehéz őket kizökkenteni. Így nagyon nehéz őket táplálkozásra is bírni, mondjuk a déli időszakban, amikor egyébként nem is akarnak enni. Így amikor megérkeztem a víz rövid szemrevételezése után, gyorsan leszúrtam a bottartóimat, összeraktam a horgászfelszereléseimet, és bekevertem az eredetőanyagokat. Illetve pontosítok, ezek már be voltak előző este keverve, itt csak rá kellett nedvesíteni, illetve némi folyékony adalékanyaggal még tovább erősíteni az ízhatásukat. E víz sikeres horgászatának egyik titka, hogy nagyon pontosan, precízen be kell tudni juttatni a végszereiket a túlpart elé maximum 1 méteres távolságon belül. Miért szükséges ilyen távolságra dobni? Azért, mert nagyon meredeken törik le a túlpart, 1 méterre a parttól, attól függően, hogy hova dobunk, 1-1,5 méter a vízmélység, 2 méterre lehet akár már 2-2,5, 3 méterre pedig 3 méter. Tehát egy nagyon erős meredek rézsű van, és ennek az oldalában tartózkodnak a reggeli időszakban a halak. Ahhoz, hogy pontosan mindig ugyanarra a helyre vissza tudjak dobni, ezért néhány próbadobás után beakasztottam az ósom dobjában található klipszbe a főzsinort, majd ezt a távolságot pontosan minden boton kimértem. 3 olyan ígéretes rész van itt előttem, ahol már fogtam korábban is halat, így bátran horgászom ezeket. Innen ettől a helytől számítva 48, 49 és 72 méterre találhatók ezek. Ezeket a távolságokat felírtam a botra ragasztott szalagra, így nem kell azon gondolkozni, hogy melyik bottal, hova és milyen távolságba kell dobnom. Azt látom egyébként, hogy a legtöbben ettől rettegnek, hogy oda pontosan bejuttatni a végszereléket, hát mi van, hogyha bedobok a bokorba, mi van, hogyha beakadok, akkor elveszítem a kosaramat. Ezért egyébként van itt egy speciális szabály. A vezetőség engedélyezi azt, hogy etetőhajóval is be lehet vinni a végszereléket a kívánt helyre, de hát abban mi a kihívás? Én abszolút nem használom ezt, nem alkalmazom. Én imádom az ilyen jellegű dolgokat, az ilyen technikás horgászatot, ahol tényleg nagyon komoly szerep jut annak, hogy pontosan kell dobni, pontosan kell kivitelezni azt, amit az ember csinálna, mert ha nem, akkor bizony lehet szerelni, vagy a kosarat valamilyen formában visszagyűjteni. Hogyha valaki ezen a kihíváson már túljutott, és sikerült a végszerelékét a kiszemelt helyre bejutatni, akkor szembesül a következő megoldandó problémával, hogy hogyan fog az ott maradni. Hogyan lehet meggátolni azt, hogy ezen a meredek rézsűn elcsusszon. Na, többek között erről fog szólni ez a film, ebben kínál egy egyszerű, de praktikus megoldást. Itt az első hal. Szinte biztos, hogy point lesz, de úgy mekkora, azt nem tudom megítélni. Nagyon erős minden hal ebben a tiszta, mély vízben. De bármekkora is, örülök neki, hogy ilyen gyorsan lereagálták halak mindazt, amit csinálok. Szálljon az első tőpont.
de jól akadt neki. El nem ment volna. Csali még alig tudott megoldódni. Jó reggelt kívánok, soha rosszabb kezdést! Sok ezer horgászórával a hátam mögött, amelyből megszámlálhatatlan mennyiségű a vadvízi horgászat, nyugodtan mondhatom, hogy jól megfigyelhető, és ez nem csak erre a vízterületre igaz, hogyha megfelelő időszakban, megfelelő helyen, megfelelő stratégiával állunk neki a víznek, akkor gyakorta már az első dobásra tudunk halat fogni. Így történt ez itt is, viszont az is megfigyelhető, hogy gyakorta ennek nincs folytatása, vagy talán még egy kapást ki tudunk csikarni, aztán vége. Szerencsére itt ez nem így történt, és újabb halaknak örülhettem. Ez a mellette lévő nyiladékból jött. Úgy néz ki, érdemes lesz így végigdobálni, végigpróbálgatni az ígéretesnek tűnő nyiladékokat. És még szerencsére tart a legjobb időszak. A nap ugyan már feljött, átvilágít a szák ágai között, de direkt módon nem világítja meg a vizet. Így, ha ezt kifogom, van remény arra, hogy még talán fogjak egy-két újabb darabot. Az előzőnek a tesója, talán ez még dagadtabb is. Jó húsban van. Ő is visszahozta a csalit. Nem túl biztonságosan akadt a felső szája szélébe. Ez nem a legjobb akadási forma, de ami a lényeg meglett. És a csali, Tornado Wafter, Rockford sajt. Fenn augusztusát. Szép is dagadt golyópontyocska. Ha már ez kellett neki, akkor nem kérdés, hogy újfent a Rockford sajt ízesítésű csalival próbálkozom. Felkerül a csali tüskére. 10 mm-es csali tüskéhez van egyébként ez a csali optimizálva. Így nagyon szépen még ellebeg, de a horgot már nem tudja elemelni. Pont tökéletes, finom, könnyű falat, és már kezd is nyomni magából a füstöt, de ezzel inkább várjál a vízben, kiskomám. Azt gondolom, hogy a Flow édes ananász pelet mellett ez lesz a másik nagy favorit, ami a legtöbb vadvízen jól működik. Nagyon érdekesek ezzel a Rockford sajt ízesítésű Tornado csalival a tapasztalatok, ugyanis a leghidegebb vízben is működik, és ahogy melegszik a víz hőmérséklete, úgy lesz egyre fogósabb és fogósabb. És ami nagyon fontos, de jó dobás volt. Nem csak vadvizeken, hanem intenzíven telepített tavakon is adja a halat, olyan helyen is, ahol normál csalikkal, a megszokott Wafter és pop-up csalikkal már szinte lehetetlen kapást elérni. Ez mindig tud meglepetést okozni.
Lehet még combó is akár, abban reménykedem. Hazám! A Solti Kisduna kincse a horgon. Egy gyönyörű szép compó. De szép vagy! Nem akarom megbántani a pontyhorgászokat, többek között magamat sem, de az előbb kifogott 2 ponttól ezt 10-szer többre értékelem. Nagyon ritka, és igazi kuriózum így természetes körülmények közepette megfogni egy ilyen szép halat. Íme egyik csodaszép őshonos halunk, a compó. Doktorhalnak is nevezik, mert általában képes a halak testére tapadt élősködőket eltávolítani, és így gyógyítani őket. Aztán, hogy ez csak legenda, vagy valóság, ki tudja, egy biztos, egy gyönyörű szép hal. Milyen szépen csillog, nem tudok betenni a szépségével. Nagyon ritkán adatik meg az, hogy ilyen szépet fogjak, hogy egyáltalán compót tudjak fogni. Menj szépen vissza. Épp a compó visszaengedésével voltam elfoglalva, amikor azt láttam, hogy a botomat karikába vágja, és megakasztás után ki is ugrott a hal a vízből. Egy kicsit fölgyorsultak az események. Szürge halacska. Te nem vagy túl nagy, kb. Akkora, mint az előző compó. Hát nem egy óriás, de egyel többel bővült a repertoár, és ahogy rátekintek a fák koronáján átbukó napra, hát lehet, hogy ez volt az utolsó, hiába korai az időpont, a vadvizeken, ahogy a nap egy bizonyos szöget elér, onnantól kezdve szinte lehetetlen kapás kicsikarni, ezért nagyon fontos, hogy a megfelelő időpontban legyünk az adott vízterületen. Az eredetőanyag receptek összeállítása során Rokja Péternek a segítségét kértem, aki a Halduráló Kft. Team kiváló tagja. Jó néhány sikeres túrán van már túl, amelyet erről a vízterületről több gyönyörű pontykifogása is bizonyít. Ő neki egyértelmű állítása az, hogy a legsikeresebb, legeredményesebb nagyhal csemege azok a májas, fűszeres jellegű etetőanyagok és ehhez kapcsolódó csalik. Így nem volt kérdés, hogy bekeverek egy brutáliver etetőanyag, brutáliver mikrometód feed alapból álló keveréket, amelyhez fűszeres vörösmáj spéc additív kivonatot kevertem. Nagyon szeretem ezt a tartalmas keveréket, sok kellemes emlék és élmény fűződik már hozzá, de megmondom őszintén, hogy itt ezen a vízterületen eddig nekem egyetlen egy darab halat sem adott. Lehet, hogy a későbbiek folyamán működni fog, de eddig nulla. Látszik is a fogyásból, hogy jóformán alig-alig fogyott, pedig a 72 méterre kijelölt távolságot kizárólag csak ezzel a keverékkel horgászom. A másik keverék, ez egy homlok egyenest különböző, abszolút nem tartalmaz hallisztet, nincs benne semmiféle fűszeres dolog, nyugodtan mondhatom, hogy natur kukoricás összetevők zömét tartalmazza. Az alapja 1 kg vadpontyetetőanyag, 1 kg Goldfeder Champion Corn és kb. Fél üveg spécia additív kukoricatejkivonat. Az utóbbi időben ez egyik nagy kedvenc keverékem, hiszen a vadvízi horgászatok során nagyon jól működik. Nem csak ezen, hanem több különböző vízterületen is próbáltam már, és nagyon sok szép halhoz segített hozzá. A fogyásból is látszódik, hogy ez azért lényegesen kapósabb volt. Nézd! Ez nem valami nagy jószág lesz. Ez bizony már keszeg. Keszegnek nagyon szép, de megmondom őszintén nem rájuk pályázom, és amikor ők már odaférnek a horoghoz,
akkor az azt jelenti, hogy ott már nincs ponty, nincs szompó, csak ők vannak. Hát ez ennyi volt. A délelőtti órákra be lehet fejezni ezt a horgászatot, vagy pedig újra kell értékelni, és teljesen más módon kell a horgászatot kivitelezni, vagy folytatni. Fényes nappal kapás. Hát ez most csodaszámba megy. De lehet, hogy az a keverék, amit adtam neki, az ekkor is megmozdítja őket. Mi horgászok hajlamosak vagyunk egy kicsit túlmagyarázni és túlmisztifikálni a dolgokat, de mindig azt szoktam mondani, hogy nincsenek véletlenek. Tehát a halak kizárólag az ösztönéken hallgatnak, és kizárólag csak azt hajlandók elfogyasztani és megenni, ami abszolút a kedvükre való minden időszakban. Megvan, szép tükörponty. Óriós súlyod van. Hát fényes nappal ekkorát fogni. Na ez az igazi kuriózum. De talán nem véletlen. Na itt egy nappali pompájában tündöklő tükrös a Solti Kis-Dunából. A nappali órák eredménytelenségéhez hozzátartozik egy nagyon-nagyon fontos tényező, amit én itt a polaroid szemüvegen keresztül rendkívül jól látok, az pedig nem más, mint a víz átláthatósága. Hát minimum 50-70 cm az, amit lelátok, de lehet ez akár 1 méter is. Na most nyilván akkor, amikor a Nagy Duna összekötetésbe kerül ezzel a jelen pillanatban holtággal, akkor persze, amikor átmosódik rajta a víz és felzavarosodik, akkor biztos, hogy a nappali órák is lényegesen eredményesebbek, de ez sajnos az utóbbi időben egyre ritkábban következik be. Akkor, amikor ilyen kristálytiszta a víz, hát nem csoda, hogy az a partszéli 1,5-2 méteres zóna teljes mértékben kiürül, és a hal behúzódik a meder közepére, a mélyebb vízbe, ahol biztonságban érzi magát. Na és akkor most jön a kérdés, hogy akkor mit lehet csinálni a nappali órákban? Hát szerintem remek alternatíva lehet a napozás, a grillezés, a sütögetés, na jó, viccet félretéve, persze, aki horgászni akar, az nyugodtan horgászon tovább is, de mindenképpen változtatni kell ahhoz, hogy újfent eredményt tudjunk elérni. Szeretem az ilyen komplikálós, agyalós pecákat, és nem nagy léptékekkel, de mindig próbálok egy kicsit variálni az addig megszokott, vagy pontosabban az addig jól működő, de a későbbiek folyamán egyáltalán nem működő dolgokon. Most ez egyetlen egy dolog volt, amit változtattam, az pedig nem más, mint hozzákerült egy újabb etetőanyag a jól bevált kukoricás kajához. Egy zacskó Fermentix teljesvas betainos etetőanyagot törtem át a törőszitán, és ebből adagoltam hozzá fele-fele arányban a már korábban bemutatott, jól működő kukoricás kajához. A hatás és a végeredmény engem is meglepett. És ez nem is tűnik rossz halnak. De most akkor mi van? Tehát eddig végig arról beszéltem, hogy fényes nappal nem lehet halat fogni. És ez immár a második hal. Csak annyit változtattam, hogy az etetőanyagot feldúsítottam a Fermentix teljesvas betainos etetőanyaggal, és lám,
ez megmozdította a halakat. Egy újabb gyönyörű tükörponty. Én úgy látom, hogy az eddigi a legnagyobb hal. Mindig is tudtam, hogy az élet a legnagyobb rendező, és olyan forgatókönyv, mintha folyamatosan növekedne a halak mérete. Persze nem biztos igaz, de itt a kis szájtiszta vízben bizony úgy látom, hogy ez nagyobb, mint bármelyik. Nagyobb ez bizony. Ó, de szép hal! Ez már mutatós darab. De jól akadt, hallod. Milyen szép nagy szája van. Teljesen egészséges. Ugye mondtam, hogy növekszik a méret. Kettő különböző méretű, 12 és 16 mm átmérőjű csali található a dobozban. Általában a kisebb méretűvel szoktam csalizni, de a felhajtó ereje akkor ennek a csalinak, hogy egy 10-es csalitüskével és egy hozzáillő maximum 8-as vagy 10-es méretű horoggal már lenn marad a mederfenékem. Viszont, hogyha a legnagyobb méretet, a 16 mm-est választjuk, akkor mindenképpen célszerű azt oldalról megtűzni, így, mint hogy ezt most csináltam. Ez egy nagy, de mégis nagyon könnyű falat, aminek nem bírnak remélhetőleg ellenállni a Solti kis Duna pontjai. A kosártöltésnél rájöttem egy apró trükkre. Eddig mindig úgy töltöttem meg, hogy 2 rétegben, és elsőként egy nagy adag kaját töltöttem a kosárra, majd utána jött a csali. Most szándékosan azt csinálom, hogy megtöltöm először félig a töltőszerszámot, vagy majdnem 3/4, és ennek a közepébe teszem be a csalit. És ezt egy újabb réteg etetőanyaggal fedem le, így biztosan a kosárnak a belsejébe, sőt, annak az alsó részre fog kerülni a csali. Tehát ehhez a hal kifejezetten nehezen tud hozzáférni. Látszódik, hogy a csali abszolút nem látszódik, tehát teljesen el van rejtve. Na most miért jó ez? Nagyon sokat gondolkodtam azon, hogy amikor bedobom a végszereléket, ugye a kosár megtapad a rézsű oldalán, és hogyha túlságosan gyorsan kipattan belőle a csali, akkor félő, hogy esetleg az lekerül a kosár alá. Tehát pont olyan pozícióba kerül, ahol a hal nehezen tud hozzáférni. Viszont, hogyha a csali szinte mindvégig benne marad a kosárban, és a halak megpróbálják az etetőanyagot onnan kieszegetni, akkor biztos, hogy az onnan kikandikáló, könnyített csali sokkal előbb a szájukba kerül, mint amikor az esetleg előnytelen pozícióban a kosár alsó részén a rézsű lefelé mutató irányába helyezkedne el. Egy szó mint 100, amióta így töltöm a kosaramat, szinte kapás nélkül nem veszem ki. Csórakosok elmentek, cucc meg vissza a helyére. Ez igen. Kezd rávetődni a horgászhelyemre az árnyék, és lehet nem is kell estig várni, hogy megjelenjenek ott a halak. Újfent valami harcosabb jószág van a horgon.
jó erőben van. Imádják a flóoldódó lebegő édes ananászfeletet, nem tudnak neki ellenállni. Nyugodtan mondhatom, hogy egy nagyon mozgalmas és tartalmas nap van mögöttem. Amikor idefelé tartottam, megmondom őszintén, hogy volt egy kép bennem, hogy vajon mennyi halat tudok majd a mai nap folyamán fogni, de ezt sikerült abszolút túlszárnyalni, hiszen ez egy vadvíz. Bármennyire is gondos gazdája a Dunaföldvári Sporthorgászok Egyesülete ennek a vízterületnek, azért hiába telepítenek bele sokat, ez eloszlik ezen a hatalmas vízterületen, vagy képes úgy elbújni, mintha nem is lenne egyetlen darab sem ebben a csodálatos vízterületben. A sikeres horgászat egyik meghatározó eleme, amelyről eddig még nem esett szó, az pedig nem más, mint az a végszerelék és felszerelés, amelyet itt használtam. Bár úgy vélem, hogy nem kell túlságosan sokat beszélnem, hiszen minden halnál képbe került. Ez pedig a Haldorado Dart XL 55 g-os kosár, amelybe 2 lemezcsavart tekertem. Ennek köszönhető az, hogy a medertörésen megállt és nem csúszott el. Azért ezt a kosarat választottam, mert ezzel lehetett a 3,90 m és 4,20 m hosszúságú longcast féderbotokkal, sebészi pontossággal a kiszemelt helyekre bejutatni a végszereléket. És ez igaz volt a 48, a 49 és a 72 méteres távolságra egyaránt. Egyetlen egyszer sem dobtam ki a partra, egyetlen egyszer sem dobtam bele a növényzetbe, és tulajdonképpen mindannyiszor a parttól maximum 1 méteres távolságba tudtam bejutatni a végszereléket, és a kapások is ott jelentkeztek. Érdemes szót említeni a használt zsinórokról is. Mind a 3 orsóm dobjára 20-as longcast line főzsinort csévéltem, viszont a 72 méteres botnál a dobelőke fonott, míg a másik 2 botnál pedig monofil vastagodó dobelőkét használtam, ez a Weidemann Team Feeder Tapered Line. A dolog érdekessége, hogy ez a zsinór ráadásul áttetsző. Lehet, hogy volt ennek jelentőség a nappali órákban, hogy a hal ezt a zsinort, azt nem mondom, hogy semmit nem látott belőle, de közel sem volt olyan rikító, mondjuk mint ennél a fonott dobelőkénél, az a vízben látható lett volna. Szerintem minden apró részletnek van jelentősége, így lehet, hogy azért is tudtam a nappali időszakban, a legkritikusabb órákban is halat fogni, mert ez is elaltatta a halak gyanakvását. Nagyon szimpatikus ez a vízterület, bármint, hogy az elején is mondtam, nem könnyű és abszolút kihívásokkal teli, viszont aki rászállja magát, eljön ide, olyan környezetben és olyan halakra horgászhat, amelyeket ha sikerül megfogni, joggal lehet rájuk büszke. Még véget sem ért a horgásznap, bár talán van még egy órahosszám a naplementéig, de már a visszatérést fontolgatom, ugyanis él itt egy olyan halfajta, amely nagyon híres, és nagyon sokan horgásznak rá, főleg a nyári időszakban, ez pedig nem más, mint az amur. Ha tehetem, mindenképpen visszatérek ide, hogy horogvégre csaljam őket.